Sziasztok! Megnézzük, hogy mit érez, mit gondol az a személy, akire ti gondoltok, a számotokra kedves, szeretett személy. Ővele most mi a helyzet? Lássuk is, hogy mi a helyzet nála, milyen az ő jelenlegi helyzete. Mi az ő jelenlegi helyzete, az, akire gondolsz most? Az ő jelenlegi helyzetéről kérdezünk. Kijött a szerelmes nő, a szerencsétlenség, az özvegyférfi, a bíró és a gyermek. Ez alapján én azt gondolom, hogy neki az élete középpontjában, vagy legalábbis a nagyon hangsúlyos helyen egy nő áll. Ha férfi vagy, akkor fordíts meg, kérlek. És ez a szerelmes nő, vagy akit ő szeret, nagyon tüzes és szenvedélyes érzései vannak vele kapcsolatosan. Nagyon magányosnak, elhagyatottnak érzi magát nélküle. Az egész létezését értelmetlennek érzi enélkül, a nő nélkül. És nagyon fontolgat egy olyan döntést, ami egy megújulásra vonatkozik. Hogy milyen típusú megújulásra, azt mindjárt megkérdezzük, tehát hogy esetleg ezzel a nővel kapcsolatosan szeretne egy új periódust indítani, vagy ő magában szeretne egy megújulást, esetleg valahogy más irányba szeretné ezt a megújulást, erre mindjárt rákérdezünk, de most mondom, az látszik, hogy ő nagyon magányosnak, elhagyatottnak, üresnek érzi az életét, és nagyon szenvedélyes gondolatai, érzései vannak emiatt, vagy hát efelé, a nő felé, aki az ő életét most leköti. De megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a gyermek? Ugye először azt kérdezem meg szerintem, amit szerintetek is, vagy hát gondolom, hogy ti is érdekelnétek, hogy milyen új irány ez, amire ő gondol. Mi ez a gyermek itt? Mi ez a gyermek itt az ő helyzetében? Hát... Kijött rá a veszteség, a levél, a szerelem, a féltékenység és a remény lapja, és én nekem ebből az jön, hogy ő, ugye a bíró mellett van ez a gyermek, hogy ő szeretne egy újrakezdést, de nagyon fél attól, hogy ez egy hiú ábránd az ő részéről. Ugyanakkor reménykedik is, tehát, hogy tele van félelemmel is, hogy lehet ezt újrakezdeni, de az is lehetséges, hogy, vagyis hát abban is bízik, hogy azért mégis van erre lehetőség, bár hiányolja a kommunikációt ezzel a szerelemmel kapcsolatban. És akkor rákérdeznék én itt, hogy mit jelent itt a szerelmes nő? Ki ez a szerelmes nő? Lehet-e róla tudni valamit? Milyen szerepe van az életében? Ki ez a szerelmes nő? Mit tudhatunk meg róla? Kijött rá az ajándék, a szomorúság és a váratlan öröm.
Hát azt már tudjuk, hogy szenvedélyes és tüzes gondolatai, érzései vannak felé, de most már azt is tudjuk, hogy ő neki egy nagy ajándék az életében, és hirtelen történhetett valami, amitől szomorúsággá változott ez a nagy ajándék, vagy szomorúan alakultak a dolgok vele kapcsolatosan. Mi is megkérdezzük még itt az özvegy férfit, hogy ő vele kapcsolatban mi a helyzet. Kijött a kevés pénz és a házasság. Hát ugye mondtam, hogy ő nagyon magányos, és ezt megerősíti. Amennyiben ő most kapcsolatban él, akkor az a kapcsolat is üres, tehát ő azért is érzi magányosnak magát, mert az a kapcsolat is üres. Hát éppen csak annyit ad, éppen csak annyit ad, hogy ne szűnjön meg. Tehát, hogy valamit ad, de hát semmi ahhoz képest, amire ő vágyna, úgy tűnik. Jó, megnézzük akkor, hogy az ő gondolatai mi körül járnak. Bár ez nagyon beszédes volt ez az első helyzetleírás. Tehát az szeretett személy gondolatai most mi körül járnak? Mi az, ami a szeretett személynek a gondolatait foglalkoztatja mostanság? Mi körül járnak a gondolatai? Mi körül járnak az ő gondolatai? Hát gondolkodik. Mi körül járnak az ő gondolatai? És kijött az ellenség, a hűség, a gondolat, a szerencse és a szerelmes nő. Hát az előbb is mondtam, hogy szerintem neki a gondolataiban, az érzéseiben nagyon nagy fókusz van ezen a szeretett nőn. Viszont nagyon ellentétes érzések és gondolatok vannak benne, és ezek már elég ideje így vannak. Rengeteget gondolkodik, úgy általában véve, és lehetséges, hogy egyik nap ezt gondolja, a másik nap azt gondolja, de az is lehet, hogy arról van szó, hogy vannak a környezetében olyanok, akiket ő úgy él meg, hogy az számára ellenségesek, tehát hogy rosszat akarnak neki, és emiatt gondolkodik sokat, hogy mit kezdhetne velük, hogy hogyan tudná ezeket a személyeket, embereket ő a háttérbe szorítani. Viszont arra is nagyon sokat gondol, hogy milyen szerencsés, hogy ismerheti ezt a nőt, hogy nagyon szerencsésnek érzi magát ettől, hogy ez a nő az életébe jött, és rengeteget gondol rá. De megkérdezzük akkor, hogy itt az ellenséggel kapcsolatosan neki milyen gondolatai vannak. Az ellenséggel kapcsolatban neki milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatai vannak neki az ellenséggel kapcsolatban? Kijött rá a vágy, a levél, a bosszúság, a veszteség és a remény. És olyan, mintha ő arra vágyott volna, hogy megbeszélni dolgokat, lehetséges, hogy ezzel az ellenséggel, tehát valaki, egy olyan személlyel, aki ott a környezetében van, viszont ez állandóan veszekedésbe torkollik, és még
tulajdonképpen a reményét is elveszti, amikor ez a veszekedés kialakul közöttük. Nagyon, és már nagyon régóta így van ez, nagyon húzódik, vagy régóta húzódik ez az állapot. Megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a szerelmes nőről. Az ő gondolataiban mi van a szerelmes nővel kapcsolatosan? Mi van a szerelmes nővel kapcsolatban? Kijött rá a pénz, a szerencsétlenség, a halál, a betegség, az utazás, a tolvaj és a gyermek. És ebből nekem az jött, hogy nagyon-nagyon szenvedélyes vágyódás, vonzalom van benne ezzel a szeretett nővel kapcsolatosan, viszont valamilyen olyan átalakulás, vagy olyan dolog történt, ami ezt az egészet, hát beteggé tette, az egészet így sztornózta, mondjuk. Úgy érzi, mintha őt meglopták volna egy lehetőségtől, ezzel, hogy ez így megszűnt, valószínűsítem, hogy nincs közöttük kapcsolat. Ezt is jelenti itt a halállapja. És így a szituáció vált, vagy a vele való kapcsolódása vált ilyen betegesé, és ezt érzi úgy, hogy meglopták egy lehetőségtől őt, és elég hirtelen történt, úgy érezheti, hogy elég hirtelen történt ez a változás az életében, és erre gondol. Tulajdonképpen úgy gondolja. Jó, hát akkor megnézzük, hogy mit érez ő. És itt arról látjátok a szerelem lapja. Kevés a szerelem ahhoz, hogy ez a kapcsolatot ő úgy érezhesse, hogy működik. De meglátjuk, hogy milyen érzései vannak úgy általában véve, milyen érzések vannak. Láttuk már, hogy magányos, láttuk, hogy rengeteget gondolkodik, de milyen érzések vannak benne? Most azt kérdezzük meg, hogy milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak? Kijött a tolvaj, a vágy, az állandóság, a gyermek és az ajándék. És olyan, mintha megfosztották volna őt a vágyaitól, és hogy ez már soha többé nem fog megváltozni. A gyermek és az ajándék az pedig az érzéseiben azt jelenti számomra, hogy ő nagyon vágyik arra, érzéseiben, hogy ő ismét kapjon ajándékot már az élettől, úgy értem, hogy egy új lehetőségre vágyik az élettől, ami egy ajándék lenne a számára. Egy új lehetőség, de mit jelent itt a tolvaj? Milyen vágya, vagy hogyan fosztották őt meg a vágyaitól? Miért érzi úgy, hogy őt megfosztották a vágyaitól? Miért? Kijött rá a kevés pénz, a levél, az özvegyasszony és a ház. Tehát
az ő otthonában, vagy ahol van, ott van egy idősebb, határozottabb, bölcsebb, valamelyik jelző illik rá. Van egy olyan nő a környezetében, aki hát a kommunikációtól is megfosztotta tulajdonképpen, és, és ezt érzi úgy, hogy az ő vágyaitól ő meg van fosztva minden szinten. Lássuk, hogy mit jelent itt a gyermek az ő érzéseinél. Mire gondol ő, vagy mit érez ő így a gyermek kapcsán? Mi az az érzéseinél? Mi mellett tart ki? Szerelmetes érzései mellett tart ki. Kijött ugye a hűség, a szerelem és a szerencse, és ugye mondtam, hogy ő azt szeretné, az a legnagyobb vágya, hogy kapjon egy új lehetőséget, és itt megint az, hogy az jön, hogy a szerelmével kapcsolatosan, tehát a szerelem érzésével kapcsolatosan van neki ez a gyermek, és az ajándékra is kérek, hogy mi lenne az ajándék a számára. Hát, kijött a betegség, az ellenség és a házasság, és hát ha ő most kapcsolatban van, akkor az lenne az ajándék, hogyha az úgy megbetegedne, és abban hát ez a ellenségeskedés, ez a hamisság, ez a szörnyű állapot, ami abban van, tehát így az ellenséggel ez minden negatív dolgot jelent, ami hátsó szándék, manipuláció, rossz indulat, tehát minden ilyen. Szóval, hogy az lenne neki az ajándék, hogyha ez az egész így megszűnne, megbetegedne. Jó, hát ez látszik az érzéseinél. Itt most nem a szerelmes nő jött ki, bár ugye eddig mindig kijött, de a szerelem az igen. Tehát, hogy ő megfosztva érzi magát a vágyaitól, de a reményei megvannak továbbra is. Lássuk, akkor veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Veled kapcsolatosan vannak-e gondolatai, illetve ha vannak, akkor milyen gondolatai vannak? Veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak? Ennek a szeretett személynek veled kapcsolatban milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak? Kijött a ház, az üzenet, a bosszúság, a váratlan öröm és a szerencse. És ez olyan, mint hogyha nem merne kommunikálni veled, mert abból az ő neki a környezetével vitái lennének. Tehát az vitát eredményezne, hogyha felvenné a kapcsolatot veled. Ez nekem most egészen ez jön, bár arra gondol, hogy mégiscsak reménykedik egy nagyon váratlan és nagyon szerencsés fordulatban, de pillanatnyilag az ő gondolataiban, a veled kapcsolatos gondolataiban az van, hogyha ő veled felvenni a kapcsolatot, akkor az abból nagy patária lenne otthon. De mégis a remény hal meg utoljára, úgy látszik, ott van benne az, hogy az élet azért talán a sors
az égiek, az univerzum, az közbeszól és elintézi valahogy. De lássuk, hogy mit jelent itt az üzenetlapja. Az üzenet itt mit jelent? Kijött rá a vágy, az örvendezés és a szerelmes nő, és azt jelenti, amit ugye mondtam, hogy nagyon vágyik arra, hogy kommunikáljatok, nagyon vágyna egy boldog együttlétre, egy szerelmes, hát veled, mert hogy a szerelmes nő is ide jött ki, és akkor eddig már tudjuk, hogy akkor te vagy az ő gondolataiban, mint szerelmes nő, és erre nagyon vágyna, viszont nagyon nem meri ezt megtenni, mert fél a veszekedéstől. Még rákérdezünk a váratlan örömre is, hogy mit jelent itt az ő gondolataiban. Mi ez az? Mit gondolnak? Kijött rá a halál, a hűség, az utazás, a gondolatok, a veszteség, az ellenség és a szerencsétlenség. És azt jelenteni számára a váratlan örömet tulajdonképpen, hogyha megszűnnének azok a gondolatai is, tehát gondolati szinten is, hogy ő milyen mérhetetlenül szerencsétlennek érzi magát, és megváltoznának azok a dolgok, amelyek most megváltoztathatatlannak tűnnek a számára. Tehát így a halál és a hűséggel az nekem így a megváltoztathatatlan változást, ezt a hármat így érzem most így együtt, hogy az ő életében van olyan dolog, amiről ezt gondolja, hogy megváltoztathatatlan, és az lenne az ő számára a váratlan öröm, hogyha kiderülne, hogy mégsem az. Tehát, hogy mégis megváltozhat, és meg is változna ez ami az ő életében. Ugye már az előbb is kijött így az ellenséggel, hogy vannak körülötte olyanok, akik mindent is megtesznek azért, hogy ő ne azt csinálja, amit ő szeretne. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez ő veled kapcsolatosan, milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, mert látjuk, hogy gondol rád, látjuk, hogy ott vagy, az életének a része vagy, nem is kicsit, de valójában milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, mit érez ő irántad, erre kérünk most információt, hogy mit érez ő irántad. Mit érez ő irántad? Mit érez ő irántad? Kijött a szerencsétlenség, a látogatás, a kevés pénz, a remény és az üzenet. Nagyon-nagyon szeretne találkozni, nagyon szenvedélyes, lobogó szenvedéllyel van, vagy szenvedély van benne, és hát ez vágyik erre a találkozásra, aminek viszont kevés esélyt ad, bár reménykedik. Legalább egy kommunikációban, legalább egy beszélgetésben, legalább valamilyen kapcsolatfelvételben reménykedik veled, de pillanatnyilag
az sem olyan nagyon esélyes, mondjuk így. Ugyanakkor az is lehetséges, hogy azért egy kommunikáció az azért mégis valahogy összejön, a találkozást nem is. De rákérdezek, hogy a találkozásra, hogy arról mit tudhatunk meg az ő érzéseinél a találkozással, a veled való találkozás. Kijött rá a gondolat, a hűség és a szerelem. Hát nagyon kitartóan érez, és állandóan gondol erre az érzésre. Nagyon-nagyon kitartóan érzi ezt a szerelmet. Milyen az üzenetre is kérnék szépen, üzenetre, miről, vagy hogyan üzenne, vagy hogyan lenne. Kijött rá a gyermek, a féltékenység, a ház, a pénz és a szomorúság, és ez egy új kezdet lenne a részéről, hogyha ti kommunikálnátok, de nagyon fél attól, hogy mondjuk otthon kiderül, hogy ti beszéltek, és az végtelenül elszomorítaná. Még a kevés pénzre is rákérdezek, hogy mit lehet itt tudni a kevés pénzből az ő érzéseinél. Kijött a szerelmes nő, a lelkész, a veszteség és a levél. Az, hogy nem vagytok együtt, és nem találkoztok, az egy nagyon nagy veszteséget jelent neki, meg az, hogy nem kommunikáltok, viszont nagyon mély lelki kötődést érez irántad, úgy látom. Ez ugye már többször kijött, hogy a szerelmes nő, illetve minden egyetlen kivétellel mindenhol kijött a szerelmes nő lapja, tehát nagyon nagy benne a kötődés, és nagyon vágyik erre a veled való találkozásra, viszont nagyon hiányzik neki a kommunikáció, nagy veszteség számára, valószínűleg nagyon jól működött közöttetek ez a kommunikáció, nagyon mélyen és nagyon különlegesen tudtatok egymással beszélni, úgy, ahogy ő még szerintem senki mással korábban, ezért lehet ilyen nagyon nagy jelentősége az ő számára, hiszen gyakorlatilag mindenhol megjelent az, hogy milyen fontos neki a veled való kommunikáció, és hogy erre mennyit gondol, és hogy milyen nagy probléma, hogy ez őnála nem jöhet létre. Lássuk akkor, hogy történik-e, és vajon mi történik a következő 1-2 hetes időszakban, mi történik a következő 1-2 hétben veled? Tehát fog-e hozzád közeledni, fog-e nyitni, fog-e valamit tenni, így a veled való kapcsolatában, a hozzád fűződő kapcsolatában, fog-e ő valamit tenni, mit fog ő tenni, lépni feléd? Kijött a lelkész, a vágy, a halál, a házasság és a szomorúság.
Hát mindenképpen nagyon fog mély, tehát amit az előbb is mondtam, egész lényével vágyik rád arra, hogy találkozzatok. Ugyanakkor olyan, mintha ő neki le kellene zárni életének egy fejezetét, ami viszont nagyon nehezére esik, és nagyon nagy fájdalommal és szomorúsággal jár ez az ő számára. Rákérdezünk, hogy megteszi-e. Mert itt a lapok azt mutatják, hogy ő ezt tudja már valahogy a lelke mélyén ezzel tisztában van. De megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a halál? Tehát ez a változás, ez a lezárás, ez az átalakulás, ez mit jelent? Kijött a szerencsétlenség és a szerelmes nő. És olyan, mint hogyha ez a lezárás, mondtam, hogy le kellene zárni az életében valami meglévő dolgot, kapcsolatot, szituációt, valamit, ami őt akadályozza veled kapcsolatban, és a változás másik oldalán pedig ott van a szerencsétlenség és a szerelmes nővel, azok a végtelen, mély vágyak, szenvedélyes gondolatok, érzések, amit ő veled kapcsolatban érez, és lehetséges, hogy ennek ez egyre erősödik benne, de rákérdezünk itt a lelkészre is még, hogy mit jelent itt a lelkész. Kijött a katonatiszt, az üzenet, a betegség, és hát a távolság miatt nem nagyon valószínű, hogy itt azért összejön itt a beszélgetés, a kommunikáció, ugye az előbb és ott volt már, hogy ő szeretne újraindítani ezt a kommunikációt, reménykedik benne, viszont nem valószínű, hogy összejön. Hát érdekelne, hogy hogyan, vagy lesz-e azzal a tartós kapcsolattal, lesz-e itt változás, de igazság szerint, mivel nagyon sokan vagytok, ezért nem tudom, hogy hogyan tudnám ezt úgy megkérdezni, hogy egy jó legyen. Jó, akkor kérdezek egy olyat, hogy abban az esetben, ahol ő most kapcsolatban van, vagy hát abban a kapcsolatban, ami őt ennyire nagyon zavarja, abban a kapcsolatban, ahol őt ennyire nagyon zavarják a dolgok az ellenség lapjával, és minden mással, ami megakadályozza az ő kommunikációját, abban a kapcsolatban mi várható a következő 1-2 évben? Mi várható abban a kapcsolatban a következő 1-2 évben? Mi várható abban a kapcsolatban a következő 1-2 hétben, ami őt ennyire zavarja? Hát igen, tehát szóval nem tudom, miért 6 lapot raktam ki, de most 6 lapot raktam ki. És kijött a lelkész, a gondolat, a szomorúság, az özvegyférfi, a kevés pénz és a szerencse. És
Hát nagyon mély gondolat, tehát abban a kapcsolatban ő nagyon elgondolkodik, megint kijött, hogy továbbra is magányosnak fogja érezni magát, továbbra is szomorú lesz, szinte depressziósan szomorú, és hát üres. Egy üres, nagyon-nagyon-nagyon mély ponton lévő embert mutatnak itt a lapok, de megkérdezem a gondolatra, hogy min gondolkodik ő abban a kapcsolatban, mi az, amiről tudhatunk, mi az ő gondolata, min gondolkodik abban a kapcsolatban. Kijött a szerelem, a katonatiszt, az utazás és az ellenség. Hát azon gondolkodik, hogy a szerelmétől ő távol van, és az, hogy ő odautazzon, az meg van gátolva. Tehát ugye megint az, ami eddig is mindig kijött, hogy valaki őt gátolja. A kevés pénzre is kérnék szépen, hogy mi az, ami itt az ő abban a kapcsolódásban, ezzel mire számíthatunk, mi várható ott. Mi várható ott? Hát kijött a levél, az özvegyasszony, a házasság, a pénz és a halál, és lesz itt kommunikáció, főleg a pénzen, a vagyonon lesz itt beszélgetés, és lesznek változások, és megint azt mutatja, hogy itt valami, tehát olyan beszélgetések lesznek, aminek a végére valami pontot kellene már tenni. Hát nem vagyok benne biztos, hogy ez most a következő 1-2 hétben megtörténik, de a lapok szerint már nagyon érik a helyzet. Inkább így mondom. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz. Feliratkozol, megírod, hogy ez téged hogyan érint. Egy biztos, hogy ez akire te gondoltál, ő nagyon mélyen a szívében hordoz téged. A probléma ott van, hogy az életben nem elég sokszor az, hogy a szerelem ilyen erős, mert nem mi alakítjuk minden pillanatát, minden részletét az életünknek. Nagyon sokan befolyásolják, és nagyon sok minden befolyásolja, és nagyon nagy bátorság kell ahhoz például, hogy az ember azt mondja, hogy éltem eddig valahol, és azt egy az egyben megváltoztatom. Viszont aki erre képes, ő a lelki fejlődése az hatalmasat ugrik, az biztos, hogy ő lelkileg nagyot fejlődik, aki ilyen lépést megmer tenni. És többször is kijött a lelkész, és itt is azt érzem, hogy itt is egy nagy lelki átalakulás megy végbe ebbe az emberbe is. De hogy sikerül-e neki meglépni az utolsó lépést is, az még nem látszik. De azért köszönöm, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!